Kedves nézőink, a következő percekben az egyetem régi új rektorával, dr. Bódis József professzor úrral beszélgetünk aktualitásokról és tervekről az egyetem vonatkozásában. Szeretettel köszöntöm itt nálunk a stúdióban. Köszönöm szépen, és én is köszöntöm Önt is, és a nézőket is. Évek óta hagyomány, hogy meghívjuk ide beszélgetni, egy kicsit évet értékelni nyár előtt. Most is arra kérem, hogy összegezze, mik voltak azok a legfontosabb csomópontok, amik meghatározták az elmúlt évet. Sok minden pozitív és negatív dolog. Ugye évek óta visszatérő problémánk a költségvetési egyensúly kérdése. A tavalyi év volt talán a legnehezebb esztendő e tekintetben, tele bizonytalansággal. Az évet mégis le tudtuk zárni. Az idei év számai eddig jobban néznek ki. Aztán, hogy milyen lesz, azt majd meglátjuk. Az elmúlt periódus, az nem csak egy évnek a periódus, hanem tulajdonképpen 4 évet zárok én le, melynek az első fele az egy egyensúly megteremtés volt, és nem csak anyagi, hanem sok tekintetben az egyetemi élet szinte minden szféráját érintő problémakörök lezárása volt. Az elakadt dolgainkat reaktiválni tudtuk, hiszen és nem csak reaktiváltuk, hanem elkészült a Science Building, folyik a 400 ágyas rekonstrukciója, elnyertünk egy rehabilitációs pályázatot, amelyiknek az építési fázisa van, elnyertünk egy onkológiai pályázatot, amelyik most közbeszerzés alatt van, több műszerben megújultunk, nagyon sok TAMOP pályázatot nyertünk el, amik egyébként az idén lejárnak, és ez egy külön gondot és problémát fog okozni majd, de dolgozunk rajta, hogy ez a lehető legkisebb legyen. 2-ről fölfejlődtünk 7+1 akadémiai munkacsoportra, megvan a kutatóegyetemi cím, de nincs meg a kiemelt egyetemi cím, és csökkent a hallgatói létszám. Sajnos az a negatív tendencia, ami úgy általában Pécsre és a régióra volt jellemző, a csökkenő lakosság szám, az elvándorlás, az már az egyetemi felvételikben is jelentkezett, és a terveinket, a stratégiáinkat ezekre a tényekre kellett alapozni. Van egy olyan elképzelésünk, hogy 3 év múlva lesz az egyetem alapításának 650. évfordulója, és ez az a kapackodó, amire fel tudunk építeni minden olyan probléma megoldást, ami velünk van ma, amit szeretnénk levetkőzni, és szeretnénk ezen tovább lépni, visszanyerni azt a presztízst, ami volt az alapításkor, volt az újjáalapításkor, és hát többször volt fénykor ennek az egyetemnek. El kéne indulnunk már a fénykor irányába. Ennek a fénykornak az irányába való elindulásban mik azok a következő konkrét teendők, tennivalók, amik majd megvalósulnak, vagy elindulnak szeptembertől akár? Hát egyrészt az egyetemi központokban olyan innovációs kutatóhelyeket, központokat kell létrehozni, amelyekre alapozva a környező gazdaság egy lendületet kap. Erre mi egy olyan tervet rakunk össze, és ez a munka folyamatban van, ami a 3D technológiát, a 3D-t mint koncepciót fogalmazza meg. Gondolok itt akár a dizájnra, gondolok itt a kreatív iparra, az építészetre, de gondolok itt arra is, hogy ezen keresztül nagyon korszerű oktatássegítő demonstrációs eszközöket lehet létrehozni, és nem utolsó sorban arra, hogy például a gyógyításban ma már az egyénre szabott diagnosztikáról és terápiáról, kezelésről beszélnek szerte a világban. Ma ez már nem csak álom nekünk, de a világban ez bizonyos helyeken, nem nagyon széles körben, de működik. Ilyeneket szeretnénk itt megvalósítani. Azt gondolom, hogy ez egy jó irány. A rektori programjában említett egy átvilágítást, ami ugye, ha minden igaz, akkor a napokban majd el fog kezdődni. Milyen előzetes eredményekre lehet esetleg számítani? Én mindenképpen számítok arra, hogy az összes párhuzamosságra fény derül. Az összes olyan fölösleges adminisztrációs körre fény derül, ami mindenkit gyötör, higgyék el, a rektort is, és nyilvánvaló a legkisebb intézet titkárnőjét is. Tehát itt nincs különbség, ettől mindenki szenved. Nagyon sokszor, amikor én ezeknek utána mentem, akkor kiderült, hogy
szabályozások által meghatározott lépések, de biztos vagyok benne, hogy kreatívan mi is hozzátettünk. Na most ezt a kreativitást szeretném kiküszöbölni. Vannak olyan oktatási formáink, amelyek nem korszerűek, ki kell dobni, meg kell szüntetni. Vannak karaink, akiknek gondjaik vannak, kevesebb a hallgatóik, stb. Vagy meg tudnak újulni, vagy integráció, leépítés. Most a leépítés az a legutolsó sorban szeretném, mert mindenkire elvileg szükség van, de nyilvánvalóan nem ugyanabban a formában, mint eddig volt. A hallgatói vonzóerőként szeretném felmutatni a hallgatói munkahelyteremtést. Szépen haladunk ebben az irányban, még messze vagyunk attól a nagyságrenddel, amit szeretnék elérni, de majd egyszer elindultunk, elérünk valamit. Szeretnénk egy olyan lehetőséget is megteremteni hallgatók, de oktatók számára is, hogy az ötleteik, a találmányaik, a tudományos eredményeik minél előbb érvényesüljenek a gyakorlatban, tehát úgymond piacosítani, üzletesíteni, úgynevezett vállalkozásfejlesztő központot hozunk létre. Ennek az alapkoncepciója készen van. Aztán minél több olyan meghatározó ipari szereplőt szeretnénk idehozni, amely átalakítja a környék és a város gazdaságát. Ehhez a város és a régió hogyan tud kapcsolódni? Évek óta törekvése az egyetemnek a minél jobb kapcsolat kiépítése. Lehet ezt még jobban erősíteni? Nagy örömmel szolgál, hogy a város fejlesztési programjában benne vagyunk. Például a város felvállalta egy nemzetközi hallgatói központ létrehozását. Úgy gondolom, hogy ez egy igazi, konkrét lépés abba az irányba, hogy nem csak beszélünk a kapcsolatokról. Ismét a rektori konferencia elnökének választották. Ez a pozíció miként tudja erősíteni majd az egyetem pozícióját? Igen, július 1-től 2 évre én leszek ismételten a rektori konferencia elnöke. Az az igazság, hogy a mai világban, de lehet, hogy régebben is így volt, hogy az információ az nagyon sokat jelent, az hatalmat jelenthet. A mi egyetemünk számára ott lenni az információ közelében nagyon sokat jelent. Meggyőződésem, hogy más dimenziók nyílhatnak ki ezáltal, de ezt csak lehetőségként kell értékelni. Hogy ez siker is legyen, azért meg kell dolgozni. Végül, de nem utolsó sorban egy új csapattal fog együttműködni most a rektori periódusában. Kikből áll össze ez a tím? A tím létszámban változatlan lesz, 3 rektorhelyettes lesz. A jelenlegi csapatból Zeller Gyula rektorhelyettes úr tud maradni. Az ő profilja, fölkészültsége, eddigi munkája alapján szükség van rá. Másik 2 helyen változik a csapat. Kovács Gábor professzor úr, rektorhelyettes úr életkori okokból már egy éve nem rektorhelyettes, de azt a funkciót még viszi velem együtt június 30-ig, és a következő periódusban pedig Komlósi László rektorhelyettes úr kerülne egy hasonló helyzetbe, úgyhogy az ő helyén elsősorban oktatási vonalon Berke Gyula tanár úr lesz az oktatásért, képzésért, továbbképzésért felelős rektorhelyettes, és Kovács Gábor professzor urat pedig Tóth Kálmán professzor úr fogja váltani a tudomány és az innováció pályázatok irányítása terén. Rektor úr, köszönjük szépen, és egy eredményes periódust kívánunk. Nagyon szépen köszönöm.